Sziasztok, kedves nézők! Ez itt az Among Us második epizódja. Itt van velem ismét Marci Hunt. Jelenleg pár perccel, hát nem pár perccel, de kb. egy fél órával vagyunk az előző rész felvétele után. Lényegtelen. Jöhet a második. És már mindjárt megy. Mehet is. Figyelem! Ez a videó és az alapfelvétel önmagában 1 és 1 óra 20 perc hosszú. Épp ezért meg van vágva határozottan, és csak a legfontosabb és esetleg a legszórakoztatóbb részek vannak benne. Megértésüket köszönjük! És még ma lesz még egy videó. Ezen kívül, ami reakció videó lesz, az fix lesz. Hoppáré, micsoda spoiler? Agyba van az öreg. Hát, ez ilyen. Most tudom, hány imposztor tartja. Ó, ez a map. Na. Meg kell szokni. Ez hogy kell? Ja? Meg. Kiszedtem a szemetet. Tuti krómét vagy. Ja, baszki, nem kellett volna, mindegy. Én is van vagyok, Ludi. Most már mindegyet tudjuk. Mivel most nem barátokkal játszunk, most ráérünk nem lenémíteni magunkat, most igazából annyira nem vérre megy. Így van. Azért De ember csináljátok már meg! hogy itt ilyen zöld gombákra ráléptek, akkor akkor robban fel ez a plac. Ja, ezt már én is észrevettem. Meg kéne menni. De sokan vagyunk, hát. Na, miért nem tudod? Megsütöttem a májba cukrot, gyerekek, azért ez nem semmi. Meghalt a rózsaszín, a halvány rózsaszín, itt tölte meg előttem, írt be gyorsan, nem Ki volt az? Az a halvány rózsaszín, nem mondom, hogy az a Garima. Ki tolt meg? A kék, cián. Hát nem utáll, öcsém. Mi? Aha. Rám szavazott? Rám is nem szavazott, ez a nagyon jó. Ez tetszik. Köszi, Adios, amigo. Vittem, ciao. Jöttem, láttam. Győztem. Van ilyen távcső, hallod a mappon. Micsoda? Lehet megöl a barna tónokat, nem van. Penguin. Pengui. Kiszavaztuk egy gyilkos, de meghalt vagy 4 ember, az hogy? Úgy a gyereknek milyen jó kis ilyen skinje van, ilyen szarvas, látod? Azt szerintem izéből van. I saw Cudi Gang went. Cudi Gang. Ez kicsoda? Ott az a rózsaszín. Vagy mi az? A két rózsaszín. Várj, kérdezzük meg. Ha azt mondja, hogy crewmate. Most tehát nem azt mondja, hogy crewmate. King. De valószínűleg nem is azt kérdez, hogy hova mentétek így. Aha, ez gyanús. Ez nagyon szasz. Ilyet csak az imposztorok mondanak. I'm crew. Hülyen írtam le angolul, de abból következtettem, hogy meg akartam tőle kérdezni, hogy mi ő. Ha azt mondja, hogy ő crewmate, akkor biztos, hogy ő az imposztor, mert akkor mi? Nem. Mert azt mondta volna, hogy hogy ő egy engineer. Hát jó, de amúgy most mondta a faszit, amúgy itt fölfele még nincs értelme kerülni, mert mindenki arra megy. Valaki van mögöttem. A pinguival vigyázzál, mert az nagyon azt mondta, Most nekem lehet, nyomod. aztán lehet, hogy tudod itt bekamúzza a dolgokat. Ott a pengui, nézd már meg. Pengui, aha. Emergencénél. Gyanús nekem ez a pengui. Én itt nézem az embereket, nyugi. Pengui, aha, Pengui nem, ő emergency-zni akar. Nem? Mennyi hókodja van?
Faszi! Faszi! Meghaltam. Ide jött valahogy a gyerek csávó. Megjelent! Nem mondom, hogy ki. Ezt nem értem. Nem mondom el, de értem a turpisságot. Már értem, hogy miért mondták, hogy látták fentelni izét. Ez egyébként nem biztos, Marci, ez nem biztos, hogy hazugság, hogy látták fentelni. Én csak annyit mondok. Itt. Azt a csávót. Hol volt? Nem ért neki. Bazd meg, de nem tudok írni. Nem tudok írni. Én már ott gombokat nyomogat. Mi? Nem igaz! Nem is igaz! Írd oda, nem tudom, fucker! Shapeshifter vagy shapeshifter! Shapeshifter a pingvin! Ja, bazd, miért mondtam el? Mi van? Jól elmondtad akkor. Hát, bazd, nem akartam, geci. Csak meg van szokva, hogy le vagyok némítva, ez a baj. De amúgy nem a pingvin, nem? Vagy a pingvin? Megjelent a pingvin, leszúrt és átalakult. Várja már, bazd meg és megint állba. Geci, nem akartam elmondani. A pingvin az tetlen faszi. Mert a pingvin az ott volt előttünk, haló? Mi? Én miért alakultam át, haló? Mi van? Ez mi? Azt nem mondta, hogy már úgy működik a shapeshifter ability, tesó. Hogy viszont cserébe átalakítja az izét. Nem, az nem lehet. Ez nagyon furcsa. A killelős cucc. Tehát. Itt megy egy gyerek, úgy egy gyors. Pingje van amúgy. Hopp, mondtam én. De hallod, itt a bazeg az Angel Guard, bazd meg, az miért nem teszi rá a izét? Nem tudom. Nekem kész az összes task. Le fogja hozni a gyerek, bazd. Legeci. Narancs. Orsom. Leszarnék azon, hogy csortol lenne, mert akkor egy hacker a faszi. Ugyanúgy, mint az előző részben. Nem láttátok? Nézzétek. Így van. Jaj. Mulán Foken. Kilépett, nem? Ezt elbasztam, ugye megpróbálom legközelebb izéni. Csak kicsit amikor már megszoktam, hogy már amikor le vagyok némítva, akkor tudok pofázni, de nem voltam lenémítva. Amúgy tök mindegy, már azt mondtad, hogy a pengui, aztán nem is az volt, na mindegy. Hát ez meg, ezért még nagyobb baj. Még 12 ember teljesen jó van, szerintem a kettő. Ami nagyon rossz, az a 3. Az már tényleg sok szerintem. Tök mindegy mennyien Azt vagyunk. 15 ember és sokan. 15-re pont a kettő játékos lenne amúgy a jó. Azaz. Így van. Jim bro. Hát a Jim. A Jimbo. Nem a Jimbo. De hülye vagy. De nem érted ezt a poént. De értem Jimbo. Érted? Már valaki meghalt. Az nem te vagy véletlen? Molten Freddy meghalt. Molten Freddy meghalt. Megszólal a gyerek. Molten Freddy meghalt. Calm down! Én a izébe voltam, mesélem. Volt. Nem. Hol van? Nem ott volt. Szót Cyan Kill. Azt mondja. De azt mondja a gyerek. De nagyon erőszakos az a gyerek, nekem az 100. Tehát itt... Úgy lehet, hogy látta és tényleg igaza van, de ha nem, akkor kamus látom, hogy az a Rudolf Rénszarvas, vagy mi a faszon az. Mi? Azt nem engem szavaznak egy pillanatra valamiért. Miért szavaz rám a Pengu? Na, az is gyanú. Mi, ugyanannyi lesz a szavazat? Azt komoly. A skippekkel együtt gondolja? Én nekem ide kell mennem. Mert ugyanannyi lett a szavazat, mint a mi a faszom az? Hey! A penguit láttam ventelni, haló? Ír be!
Így. Hogy írják scientist-et. Várj ki, a pingut láttad? A pingut láttam ventelni. Megyek ott a gombás részen, a jungle jó nagyon. A jungle-ba bazzeg azt ott ventelt a faszi. Akkor volt a az ventes, annak mi a képesség? Engineer tud ventálni, de amúgy nem biztos, hogy ez volt. Lehet, hogy van egy shapeshifterünk. Questezik a fiszcalokóhol. Nem tudom, hogy kamu-e. De szemétláda. De nem á. Tudtam, hogy nem kellett volna geci elmondani, hogy itt szkópolok egy kicsit. Így legkönnyebb megölni valakit. Nem, hogy ki kell használnom. Nézd meg. Orangedíjat. Töltsünk meg. 3-at megöltünk, na az jó. És meg is nyertük. Molen Fonken is volt. Na, alright. Ne, Ronaldo! CR7. Az a kigaset, az milyen komoly. De ez jó, az nagyon jól néz ki amúgy. Félre security, jó? Security. Az a sapkája. Adam security, baszki. És olyan, hogy Bobby. Halló? I love you, Bobby. Akkor azt mondják, hát de azt mondta a gyerek, hogy a Molterre kell szavazni, ő szerintem. Ember. Én skippelek. Tetszik a képe? Neked milyen a képet olvasni? Orange. Milyen orange, hol vagy te? Hát ott van Lovent Kevin, a izének, Az jól néz ki. De az enyém is jó, hát? Igen, az nagyon komoly. Most mi van már? Hát mi? Én a gyerekre szavaztam, arra voltán gyerekre. Én nem, én skippeltem. Hát komolyan nem szavaztam. De az a Gigacetskin az nagyon komoly. De az a izé is, az a smiley, nagyon komoly. De a csávó az 88-as szinti. Aha! Megúszta nagyon. Azt a gyerek. Csinálom a lent. Mondta is itt vagy. Csinálja egyetem valaki a föntit? Nem tudom, én az alsót csinálom. Beírtam. Akkor megyek a föntihez. Megyek a felsőre. De! Jó, akkor. És ilyenkor nem csinálnak meg, tudod, a lentit. Jó, megcsinálták. Na már mi a színvak vagyok, vagy mi? Úgy nézzük, hogy annyira nem beszélünk, csak kicsit belemérünk a gameplaybe, tudjátok. Még nincs meg az a skill, hogy folyton tudjunk beszélni semmiről. Azaz. A lila meghalt, na várjál, én nem is láttam a lilát. A pingui, ez gyanús. Ha ez már az elején már elkezdi. Ott már a pengui az nem bír magával. Indoktalanul gyanúsítgat. És engem Azt mondja, fognak hogy megölted kiszólni. Azt mondja, hogy megölted a vizét, a Moltent. A pengui azt mondja.
De hát nem én vagyok! Én a Penguin szavaztam. Nézzük most, és nézzétek meg, érted? Engem szavaznak ki állandóan. Most ne csinálhatnám, hogy nem csinál meg a taskot és kicseszek velük. De itt a Penguin. Akkor a Penguin egy gyilkos. Menj már innen. Nyom már meg! Azt mondom. Hogy ebből mi lesz, gyerekek, Na, azt van. nem tudjuk meg. Jön hány gyilkos van hát? Potato. Bot. Azt mondja, hogy a potato sauce. A Penguin az. Cseperek, hogy most mondjuk, nem itt a srácok. Nem tudom, ki lehet. Tippeljétek meg. Igen, nem tudom. Tippeljétek meg, hogy Én vele a ki Penguin lehet. szavaztam. Itt azt mondják, hogy a izé. Azt mondják, hogy a Thanos. Azon gondolkoztam, hogy berakjuk-e a izét majd, az anonim vótokat. De az úgy nehéz. Ugye az nem. Az nehezebbé tenné a játékot, lejtettem a telefont, srácok. Most itt az idő spektátolni, mert nincs taskom. Ki lehet a gyilkos, ki lehet a mérgos. Az lehet trip lesz. Várjunk csak. Te csak venteltél ott? Hát én nem tudom. Te voltál a szemét. Ne idegesíts, hogy te. Ne mondd el a nézőknek, srácok, lehet engineert láttunk. De úgyis én vagyok az impostor. Jézusom. Most Stiliver is hús, az kicsoda? Az melyik? Potato. Potato? Potato. Gigacs egy 88-as színpaszki, hogy a picsába lehet ezzel ennyit játszani? Tudom, még ilyen régen a vége gondolom, hogy 54-es volt. Az igen. Komolyan nyomod. Én a banánára szavaztam. Én a Freddyra fogadtam. Micsoda? Bocsánassatok, megnézzük, amúgy én nem nézek focit. Én a banánára fogadtam, mert a társam a potát. Most már ezt is tudom. Szóval ne kezdjük a kommentbe, foci nuku, nem, nincs. Én nem szeretem a futballt. Sajnos. Mindjárt végeznek a taszkokkal, bassza. Közben ránézek, srácok, az OBS-re, és 30 percnél tartunk. Aha. Akkor le kéne állítani a videót? Mindegy, jó. Ezek szerint, vagy? Ez teljesen mindegy. Úgyis Még egy... egy Még mehetünk szerintem most. Tök mindegy, csak sok idő lesz feltölteni maximum. De még az issue is, szóval mindegy. Most azokat kiszerem, azokat a részeket, amiben semmi nem történik. Például most ez semmi, lebegés. Jó, most oké, nyilván spektátolhatnálak téged, de ezt meg fog halni ez a gyerek. mindjárt megcsinálják valamit. Tudja, hogy ha egyedül maradt volna, akkor leszúrtad volna. Annyira tudom. Te sunyi gyerek, te sunyi. Kig a chat. Itt megy gigacsát. Jól vigyázz, hogy kivel maradsz itt, mert gyanús leszel. Mindenképp az ajtón menjél szerintem.
Különben sushi baka lesz. Csak miért megcsináljuk? Nem én voltam. Félre, valamilyen oknál fogva rávágják, hogy te voltál. Lehet. Hisz neked. Hisz neked? Hát ez nem meggyőző. Leszoktad, öcsém. És akkor maradunk hátban. Szegény gyerek. Maradunk hát, és 15 szekend lesz arra, hogy megöljesz valamelyiket. Don't kept long. Szavazz magadra. You know you're already dead, bro. Mint hogy azt nem értem, hogy a zöld az hogy volt ilyen vak. Onnan föntről jöttem le, ahol volt a hulla. És a piros előtt töltem meg. Azt írja piros, hogy nem fog szavazni. Akkor ne szavazzam. Egy percet én is tudok várni. De nekem az csak jó. Úgy nagyobb megy az én passzárkodás. Hát neked nagyon, én meg még csak már voltam egyet, ilyen, várjál, nem sem emlékszek, a memóriám minden nulla, az nem voltam ma még. De voltam, miről beszélek, az első meccsben egyedül nem voltam, na. Ja. I'm a vote now, most szavazok, azt mondja. Szavazz magadra. In your magadra. dreams. Ha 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 ha. Azt mindjárt röpül innen. Mi ez nem akkor nehéz? Impostor kell nyerni. Kudigán kilépett. Hát... Most szavazott. Most ha megölsz egyet, elvileg nyersz, nem? Nem. Nem. Nem, kettőt kell. Az gatya, az a baj. Intézem. De ne öld meg. Meg ne öld. A banana hisz nekem. Bocsánat, srácok, csak kicsinél vannak dolgok. Zöld. Megnyomj. Ez mit csinál? Ez baj. Dumb, bro. Let's play. Red. I'm not lying. Just do tasks and stick together. Drop me. No vote out the imposter. Let's not risk it. Most az a stratégia, hogy ne szavazzatok. Azt mondják lényegében, hogy ne szavazz, és maradjatok együtt. Magyarul most szavazol, lebuksz. Tehát akkor skip. Az lenne a jó opció. Így most Banana még mindig neked hisz. És mivel rád szavazott a piros, ezért ő most suspisus lesz. Szóval zöldet kell megölni. Hát, de vigyázz, hogy kivel vagy. Most megöld a zöldet, akkor Banana még mindig itt van. Várj, spektátorolom Bananát. Banana most nem megölhető. Szvágom, de nem akarok. Szerintem csak azt kell csinálnod, hogy nem ölsz semmit, mert ha most megölöd, akkor biztos tudják, hogy te voltál. Szerintem csak túl kéne élned és bíznod kéne. Most a Banana ott van. Szóval igazából az a legjobb, ha nem ölsz meg senkit. Nyugi, a banán veled van. Bro. Én tudok írni. Let's win on tasks. Jaj, értem a stratégiát. Küldetés, taskokon akarnak nyerni, de a piros nem engedi. Ezzel most piros még gyanúsabb lett. A piros az. Gyanúsnak találják pirosat. Szerintem. Ja, visszaadok. Mert ráadásul nem is csinálja a taskokat, szóval ez még gyanúsabb. Aha, mert elvileg kész. Aha. Szerintem hazudik. És most megint el fogják skippelni. Potato volt a másik killer, azt mondja Potato. Yes, we can. Potato.
Bazzeg, ennyi múlik a nyerjenek már. Azt mondja, skippelt, és be fogják fejezni a küldetéseiket. És egy szellemek nincsenek meg a küldetései, magyarul nem fognak tudni nyerni. Én a izére szavaztam. Ina. Te a izére szavaztál? A izé. Most kell. Gyanús, hogy egyből elindultál. Ne öld meg, ne. Megölöd, az nem jó, amúgy ezzel nem tudsz nyerni most, de ez a instant gatya. Megölöd. Akkor megcsináljuk. Igen. Valahogy imádkozz, hogy de ez nagyon max szavazásba tudnál nyerni amúgy. Máshogy nem, és nem fognak szavazni, mert most így akarják befejezni a feladatokat. És szerintem a szellemek még nem csinálják már a küldetést. Nem baj, menj ki, hagyd. Ne legyél gyanús, itt ez a lényeg. Várj, de ők ketten együtt vannak. Jó, nem baj. A zöldet valahogy itt hátul kéne megölni. De, Ide jövök. de az a baj, nem fogod tudni. Tudom. Hát szerintem nem jársz jó. Aha. De ez nem tudtál volna nyerni igazából. Kurva élet. Ezen a nehéz nyerni, ezen a mappon. Na nézzük a shieldet akkor. Hát igen, tehát amikor spectator-szót inkább igazából azt érdemes végignézni egy ilyen izéknek. Szerintem skippelheted az egészet a pityába amúgy. Azon gondolkozok, hogy vágjam meg. Ugye sokat nem tudok vágni, mert szar a program, nem tudok alávágni ilyen hangokat. De nem baj. Kivágod. Videót. Ja. Kamera la mana. Ez mit csinál ott? Dance-el egy gyerek. A szürke gyerek az ott van fönn. Aha. Smack my Itt a head. sárga. Jön a sárga, hagyjál. Hi brothers. Hárman itt vagyunk, a weaponsbe egy gyerek, most ott ketten vannak. Mi? Ott van izé? Várj, itt van vent, ezt meg kell nézni. Itt van vent. Hülye, valamelyik ide bent, tehát hármatok közül, hallod? Ki, mi, hova? A szürke lesz, azt hallod? Szürke. Nem is láttam még a szürkét, csak kamerákon faszi. Kurva élet. Itt van, itt van. Ez Ezt én a- vagyok, te hülye. De. Ó. De. De. Ember. Nem tudom meg. A reakcióidő, basz. Na végre. 5 év után sikerült megcsinálnom. Aha! Faszi admin. Egy kizárásos alapon a szürke az, amit mondtam. Vagy a narancs. Az orange? Vagy a narancs, mert az megkövetett. Vagy te, ugyebár. Vagy te. Dehogy is. De én a narancs az nem tudom. Szerintem nem a narancs mondjuk. Meghalt a kék is. Aha, taskok visszaestek, az gond. Aha. Mész, hogy Vermost írtam le? Ez te vagy. Hogy lennék már én? Self-report mondjuk. Milyen self-report, faszi? Hát tesó, én izébe voltam végig. Jöttem le weaponsből, faszi. Akkor még self-report. Hát fizikailag lehetséges, de nem voltam ott. Még azelőtt, mikor meggyilkolták a csávót. Én gyilkos is ezt mondanám. És te hol voltál, ha? Elektrikában csináltam azt a szart. Azóta is? Hát nem, mert egy kontrollerrel nem tudom majd megcsinálni még persze. Mondjuk az igaz. Jó, Na most mi van? nem tudom. Kiszavazom a gyereket, vagy úgyis te vagy, ugye? Nem tudom. Én nem akkor vagyok. te vagy az. Én crewmate vagyok, faszi. Gondoltam akkor. Tudtam, hogy szállt. Jó van ám. Hirtelen megint megjött a power.
Én mondtam, hogy te vagy az egyből. És ha látom, akkor követem, és hogyha látok valakit, aki a közelében van, akkor megvédjük. Szerintem az. De ez a kártya, ez annyira egy... Sikerült. Átlag. Ez volt a baj, nem húztam végig a kártyán. Mi kell? Megy főzőcskézni, csinálja a hambit. Azaz. Na. Aha. Ütött. Most nem akarom elmondani ki az imposztor, de működött amúgy a cucc. Mit ment? Ha mekkora volt, Jézusom, mit mentettem? Nem tudom meg amúgy. Olyat izéltem. Olyat mentettem. És hallott rendesen blokkolta, vágod? A izét. Már meg akarta ölni a gyilkos az egyik crewmate-et, azért azt akkor elblokkoltam. És akkor szerintem elhasználta a izét. Mi a szarját? Tudod, a kiét. Jaj. Aha. Ez gyanús. A gyilkos is ezt mondaná. Hope you lose, akkor ez egy izé. Gyanús. És akkor nem velem. Nem! Nem, bár két imposztor van bazdra, és meg fogja hívni. Meg kell keresnem a gyilkosokat. Én vagyok az egyetlen, aki megvédhet titeket, geci. Akkor inkább keresd meg őket és védj is meg. Jó, itt az egyik gyilkos. Hát a másikat nem tudom megtalálni, az egyiket. Ugye az egyiktől már megvédtelek, csak mondom. Az, de az a sötét volt, sötét színű, nem? Baszki, tudja a szürke. Az egyik gyerekre el kellett használnom a cuccot, bazdmeg. Most? Aha. Nem megy vissza, meg fog jönni, de neki nem tudok segíteni. Úgy az a baj, nem tudom melyik a másik imposztor. Ez baj. Szerintem van egy sejtés. Nem tudok gombozni, szóval teljesen mindegy. Már csak arra tudok imádkozni, hogy a questek meg lesznek. Visszamenekült. Jó, kész, quest, mindenki quest. Nem! Hol a gyerek? Futkosni fogok és imádkozok, hogy túlélik. Nem tudom, hogy az imposztor, én mindenkit bevédek. Ki ott van a gyerek közelébe? Á, vége. Kicsába. Megvédelek amúgy a faszitól. Már meghaltál volna, de rátettem a izét a protectet, aztán nem tudott megölni. Na menjünk még egy utolsót, vagy egy? Már... Jó van. Egy végleges utolsó. Aztán mi leszünk az impaszták. Reméljük, ez egy rácok, ezt tudom, hogy a sokadik utolsó, de na, akkor már. Ez már tényleg az. Dupla vagy semmi. Mit kell csinálnom? Én sorba kell rakni. Your elemental power is green. Nekem nem az kell.
come on, miért engedte? És meghalt a gyerek. Nem. Én határozottan életbe vagyok. Azt figyelt. Ajtó. Vízből 2 megjön valaki innen. Aha. Nem volt a izé alatt. Várjál, kiment fel onnan? Hol volt? Hol volt? Ott volt. Én annak közelében nem voltam. Láttál ott valakit? Igen. Az egyik sötét színűt. Elsétálni. Na, akkor tippeljünk meg. Azt mondom, hogy a Hunor. Mert én nekem nem csalnak az idején. Jó, az űrge nem mehet. Na mehet, a Hunor. Jók a nyomozói ösztöneim, akkor ő az. Márpedig tényleg ő az. Kilépett a gyerek. Ki nem szavazott. Nem tudom. Ő nem szavazott, aki kilépett, meg a zöld. Úgy ez gyanús egy kicsit, de nem is fenyegettem meg, hogy ő volt az. Azt mondtam, hogy valamelyik sötét színű. Vajon ő volt az? És nem. Én tudtam, hogy nem azt, én mondtam, hogy az zöld ember. Jó van. Ez nem jött össze. Eltöltött. Mindjárt megtűnne szalad. Itt a zöld, meg fogok halni. Itt a zöld, menj innen. Követ, geci. Hagyjál már. Ah, láttad a kamerán. Itt a sárga. Hú, de hányan vagytok itt. Itt gyilkosság lesz, gyerekek. Fehér van egyedül külön, és ő afkol. Meg a zöld. Hol a zöld? Meg a zöld. De őt nem látom. Ott van! Menjünk megnézni, ezt megöl akkor. Láttam most is a zöldet. Nem, a fehér mindig ott van a zöld, most ment be a izébe. Ah, ott megy a izé! Te! FNAF. A office-ban van valaki. Baj van. De ne ugyanez, gyere te balfasz! Megyek, jó. Itt a zöld. Jó, már. Lett te vagy az amúgy. Miért nem még ki? tudom. Most jártam meg a bűn. Ah! Fehér afkol, és nem is történik semmi. Gyanús ez nekem. Úristen, Marci meghalt. Biztos, hogyha valamelyik őjük meghal, akkor a másik zöld. Én nem, van egy ilyen tippem. A fehér azt szerintem a izéket nézte, hogy ki él, ki nem, valószínűleg. Itt vagy közben, Marci, vagy? Te már tudod, mi folyik itt? És te az a baj, nem adtál tiszta infót, azt tudjuk, hogy egy zöldről van szó. De hogy melyikről? Azt nem tudjuk. Na néző! Mit gondolsz, néző?
Gyanús nekem ez a zöld, nem. Lehet, hogy semmit nem mondasz. Gyanús. Hát én onnan. Amúgy a sárga volt, de neki nézzetek, mondom, mi van, nézzük a tartókat, a kizét. Itt a videó. Nézzük a tartókat, meg elvesznek. Nézzenek. Nem tartókat. Most kicsit elmondj mormogott a hangod ebben a pillanatban. No de... Valamiért most szar a Messenger, egy elköszönést azért még kéne normálisan tolni. Igen. Na most jó. Na srácok, ennyi lett volna ez mára. Remélem tetszett. És ha így... Sziasztok! Sziasztok!